Sziasztok, én Moravcsik Péter vagyok, bartender oktató. Caipirinha, hozzáadom a barna cukrot, ez körülbelül pohár méretétől függően, vagy a lime lédúságától függően 2-3 kanál barna cukor. Mennyi? 2-3 kanál barna cukor. Rátöltöm a cachaçát, más néven pitú, de többfajta létezik. B52, ez is egy nagyon népszerű ital. A aljára a pohárnak a első összetevő kávélikört töltök, tehát a pohár aljára töltöm a kávélikört. Mit beszél ez? Ha csendben maradnál, talán megérteni. A aljára a pohárnak a első összetevő kávélikört töltök, tehát a pohár aljára töltöm a kávélikört. Lefordítanád? Nagyon fürgén pereg a nyelve, nem értem. A aljára a pohárnak a első összetevő kávélikört töltök, tehát a pohár aljára töltöm a kávélikört. Itt! De rossz! Garibaldi, átöltöm a Camparit, majd erre töltöm a narancslevet. Ha szépen óvatosan fogom tölteni, akkor ugye megmarad egy ilyen rétegezett italnak, ugye alul a Campari, fölötte pedig a narancslé, de azért én ezt egy picit összekeverem. Mai Tai, Mai Tai, Mai Tai, Mai Tai. Hogyha valakinek nincs otthon törtékkészítő berendezése, nagyon egyszerűen tudtok törtéket készíteni. Egy fehér konyharuhába beleteszitek a jégkockákat, összefogjátok, és húskloffolóval, vagy kalapáccsal, vagy valakinek mondjuk az ellenséget fejéhez. De inkább a falhoz csapkodod a konyharuhát, és ugye összetörik benne a jég, tehát így tudunk törtjeget készíteni. Szebb faszom megáll. Elhittem, hogy ma este még feldob valami, de ez a szuper produkció. Faszfej. Piña colada, ami az egyik legegzotikusabb ital, ami blenderben készül szintén, vagy akár lehet turmixgépben is. Blenderben készül szintén, vagy akár lehet turmixgépben is. Singapore Sling, nagyon kellemes, egzotikus ital, kevés ananászlé. Angostura, az egy bitter, gyakorlatilag egy kesernyés fűszer, amivel a keserű ízeket próbáljuk az italnak adni. Töltök még egy kis grenadin szirupot a pohárba, de akár ezt a shakerbe is bele lehetett volna tölteni. Egyszerűbb lett volna, hogyha a shakerbe töltöttem volna a grenadin szirupot, mert akkor nem kellett volna még most külön megkeverni, de így is el lehet akár készíteni ezt a Singapore Slinget. Ez egy izotópos ital. Ja. Újjászülettem, kis csávó. Most csinálok 1000 felülést. Whisky sour, ez egy roppant egyszerű ital, viszont nagyon-nagyon finom, mint az összes ital. Bourbon whiskyt használok ehhez az italhoz, ugye whisky az alapja ennek a italnak. Tölt jó alaposan, egy olyan jó 6 cent bourbon whisky. Majd ezek után cukrot, én darált cukrot használok hozzá. És jó alaposan összerázom a shakerbe. Letöltöm a olvadt jégvizet a pohárról. És a spirálszűrő segítségével az italt kitöltöm a jégre. Ez egy kellemes, már illatra is kellemes, frissítő.
következő ital. Egy ilyen jó nagy pohárba. És igazából azért ilyen nagy pohárba, mert annyira erős az ital, hogy ebből elég egyet inni, de viszont, hogy így iszunk, akkor egy jó nagy adagot. Barna rum. Nagyon szép aranyszíne van ennek a rumnak. Grenadin szirup. Hopp, ebből egy picit sok ment bele. Hopp, ebből egy picit sok ment bele. Hopp, ebből egy picit sok ment bele. Ananászlé. De mivel nem fér bele minden a keverőpohárba, töltök egy kis ananászlét a pohárba is. És azért összekeverem a pohárban már lévő ananászlével. És ez a zombi. Úgy látom, a földlakó émelyek. Azt miért berókálsz? Zsírulj az űrhajó! Ajaj. Ó, nem már. Old Fashioned, egy igazi régi klasszikus ital. Én nagyon szeretem ezt az italt. Kezdjük a barna cukorral, de akár lehet kockacukorral is. 2-3 pohár mérettől függően 2-3 bárkanál vagy kávéskanál barna cukrot teszünk az italba. Egészen addig kell kevergessük ezt az italt, tehát nem rövid az elkészítési ideje ennek az italnak, amíg felolvad a barna cukor a viszkiben. Ez körülbelül egy olyan 7-8 percet vesz igénybe. Hogy mi? 7-8 percet vesz igénybe. Ladies and gentlemen, welcome to the most spectacular show on earth! A kéksarokban tehát! És a piros sarokban... Moravcsik Péter. Ez a pezsgő koktél a Tequila Boom, aminek az alapanyaga tequila, száraz pezsgő, valamilyen alátét, söralátét, egy nedves és egy száraz konyharuha, ez a kettő nagyon fontos lesz majd az ital elkészítésekor. Általában ezt a fiatalok szokták inni, és a gyors alkoholbevitel céljából. A készítése roppant egyszerű. 2-3 centiliter tekilát töltök a pohárba. A italnak a mennyisége az nyilván meghatározza, hogy milyen jól szeretnénk magunkat érezni minél rövidebb idő alatt. Ezt föltöltöm száraz pezsgővel. Ráteszek egy söralátétet. És ezt kell inni, ahogy habzik, nyilván a habot fogyasztja a vendég, és hát a száraz, illetve a nedves konyharuha pedig a rendcsináláshoz szükséges. Csodálatos! Szinte hihetetlen! Tequila Boom. Hozzon nekem egy pohár vizet, kérem.